Ezzel kéne foglalkoznotok. Oda menni Lázár János batidai kastélyához, és megkérdezni, hogy ezt miből? Miből? Hiába mosolyogsz, kérdezd meg, te már biztos jártál, el tudod mondani a többieknek, hogy milyen belül az a kastély. Biztos jártál a 60 pusztai kastélyban. Milyen? Nem jártál Batidán? Kötve hiszem, mert jó kis bulikat szokott ott tartani a miniszterelnök. Elmehetsz és megmutathatnál, legyél bátor. Mutasd meg Tiborcs István és Orbán Ráhel legújabb villáját. Mutasd meg a 10 milliárdos építkezéseiket. Kérdezd meg őket, hogy miből lett 10 év alatt 500 milliárd forintja. Legyél bátor. Tegyél föl valódi kérdéseket. Olyan gyáva vagy, hogy letiltottál még a Facebook oldalra, mint a magyar kormány, és te minden oldalodra letiltottál mindenkit. Gyávák vagytok, féltek a valódi dolgoktól. Egyébként még egy dolog, a magyar kormány Facebook oldaláról is letiltanak több tízezereket, a mi adónkból létrehozott tájékoztató oldalakról is letiltotok. Egészen elképesztő gyávák. Lázár János is letiltott, sőt, a bátor Mencer Tamás, Orbán Viktor udvari bolondja is letiltott, hogy ne tudjunk válaszolni. Itt tartunk ma Magyarországon. Ugye ők sohasem vetemednének arra, hogy elhallgattatnak valakit. Soha, ugye, kedves Dániel? Sok minden jól indult, ezt nem kell Füreden elmondanom, vagy a Balatonparton, de ez lett belőle, hogy állami egészségügy helyett propagandistákra, észak-koreai Goebbelszi propagandistákra költenek 650 milliárd forintot, miközben minden harmadik magyar férfi, hiába mosolyogsz, meghal a 65. születésnapja előtt. Miközben 60 000 honfitársunk hal meg az elégtelen egészségügyi ellátás miatt. És nem jönnek az uniós pénzek a te főnököd ipari méretű korrupció miatt. Lázár János ismert el, 900 milliárd forint hiányzik a közlekedésből. 900 milliárd forint hiányzik az egészségügyből. Örülök, hogy örülsz. Gyere, vegyed, gyere közelebb, Dániel, gyere, küld ide a propagandistádat. Én azt tudom nektek innen üzenni, ebből a nem túl szép tavaszi időben, hogy bármit is tesznek a propagandisták, bárhogyan vergődnek, mint malac a jégen, bárhogyan fenyegetőznek, Petőfi szavai örökérvényűek. Habár fölül a gája, és alul a víznek árja, azért a víz az Úr. Bárhogyan fenyegetnek, bármit is hazudnak, lépésről lépésre, tégláról téglára visszavesszük a hazánkat, és közösen építünk egy valóban békés, propagandamentes, valóban biztonságos, őszinte, szabad, látom tetszik, és egy emberséges Magyarországot.